nagyon szeretem valójában a megnyitókat, mert hát sokszor ugyanazt hallja az ember. Ezt mondtam a Zsuzsinak is, ugye, ő azt mondta, hogy ő is így van vele, de legyen valami más, mint amit megszoktunk, és legyen a Németh Juci. Úgyhogy Németh Juci fogja megnyitni a kiállítást. Köszönöm szépen ezt az ajánlót. Jó estét kívánok! Gondolkodtam, hogy mit mondjak ma este. Nagy feladat, főleg, hogy gitároznom kell, mert nem vagyok az egy virtuóz, de a Zsuzsiért minden. Én alapvetően magamról azt gondolom, hogy egy fiús lány vagyok. De az elmúlt évben egyre több olyan úgymond bókot kapok, meg férfiúi visszajelzést, hogy igenis nőnek gondolnak, és igenis nőként néznek rám. Most nem tudom, mitől van ez, azért, mert talán rosszul gondolkodtam saját magamról egészen idáig, hogy azért, mert elmúltam 30 éves, és ez egyszerűen bekövetkezik ez a folyamat. Tehát a nő érik, és nőiesedik. A nő az egy furcsa lény, ezt mindannyian tudjuk, nőként is, és férfiként is. Szerintem ezt a kérdést nyitva hagyom, mitől nő a nő? Azt mondja valakik azt mondják, hogy a férfiaktól vagyunk nők. De lehet, hogy a kortól vagyunk nők, de lehet, hogy a gyerekeinktől vagyunk nők, de lehet, hogy a legújabb smink dolgoktól vagyunk nők, vagy az legújabb konfekcióruháktól vagyunk nők. Nyitva hagyom a kérdést, nézzenek körbe itt a Zsuzsi képein, és azt gondolom, hogy teljes eleje, hogy a Zsuzsi mit gondol rólunk nőkről. Nézzenek a képeken a portrék alanyainak a szemébe, és engedjék szabadra a fantáziájukat, és mindegyikbe gondoljanak bele valamit. Ezek a nők itt egyenként mit éltek meg, mind mentek keresztül, mit gondolnak a világról és önmagukról. Úgyhogy ez feladat, meg az is, hogy engem most végighallgassanak még. Egy dalt hoztam, amit a Lovasi András írt, de együtt énekeljük. Az a címe, hogy De szeretnék, és van benne egy sor, ami nagyon is ideillik, és a Zsuzsival egyet gondoltunk, hogy ezt kellene itt elénekelnem, úgyhogy rettegjenek. Fényben ülés és széltolás a széléig, merészkedés, napfelkelés, parton futás, elbotolás, fényben ülés. De szeretnék én is hely, jó sokáig élni, nézni, hogy lesz lánkából nő, aztán meg néni. És amikor öreg leszek, s iszonyú tapasztalt, elindulok fölfelé, de lerúg egy angyaltal. Ez bolondozás, szárnyal futás, Ikarusszal, de nem buszozás. Fényben ülés és szétolás a széléig, merészkedés, napfelkelés, parton futás, elbotolás, hanyattőlés, elalvás, felébredés, kertben ülés, növénynövés, hátradőlés, napnyugovás, fényben ülés, hunyorítás. De szeretnék én is hely, jó sokáig élni, nézni, hogy lesz fiúkból legény, aztán férfi. És amikor öreg leszek, s iszonyú tapasztalt, elindulok fölfelé, de lerúg egy angyaltal. De szeretnék én is hely, jó sokáig élni, nézni, hogy lesz lánkákból nő, aztán meg néni. És amikor öreg leszek, s iszonyú tapasztalt, elindulok fölfelé, de lerúg egy